Идущим 5 метров финала, где это становится. Nagyon bízunk bennük, tehát China on lane 1, Kazakhstan on lane 2, Cuba on lane 3, China on lane 4, Ukraine on lane 5, Lithuania on lane 6, magyarok pedig a 7-esen és a 8-oson jönnek. Nem olyan rosszul, de nem is olyan jól egyelőre, még horvát és fürdő kettősen tartja bennünk ott a 4. helyet, 5. helyet, ahol most jelen pillanatban jönnek. Nagyon jól mennek, azokban fölöttük a litvánok. A világbajnokság 3. helyzetei voltak ők C2-ben, sőt meg is nyerték az 2002-ben a litván egység, tehát továbbra is nagyon egyben a magyarokat 5. helyen látom jelen pillanatban. Itt a litvánok a célban, nagy küzdelemben a kínaiakkal, akik ott a 3. pályán, 3-as pályán jönnek, tehát litván, kínai. 5. helyen látom az egyik magyar egységet, és 8.-9-en a másikat. Tehát Horváth Gábor és Fürdő Gábor, majd Lakatos Zsolt és Vég Attila szállt itt vízre. C2, 500 méteren. Вот надо это раньше делать, что время. Раньше времени сделать? Да. Все, грибок. Я не забурил, главное не проскакать и сыграть. Сегодня 4. А? Нет. Демила. Дальняя вода, белая вода.